Sziasztok! Pardi Éva vagyok. Magyarországon nőttem fel, és ott is kezdtem a tanulmányaimat. Már a Debreceni Egyetem informatika karán tanultam, amikor megismertem dr. Csík Árpádot, aki egyébként matematika professzor a Győri Egyetemen. Egy alkalommal együtt jelentünk meg egy rendezvényen, ahol először írtam programot az akkor újdonságnak számító Windows 8 operációs rendszerre. Mint utóbb kiderült, az eseményt a Microsoft Magyarország szervezte. Mivel tetszett nekik a program, amit írtam, meghívtak egy interjúra a Magyar Diáktanácsadói Csapatba. Egy pár hét múlva boldog tagja lettem a Microsoft Student Partner programnak, mely diákoknak biztosít előadói lehetőségeket, hozzáférést a Microsoft legújabb technológiáihoz, gyakorlatilag a Microsoft képviselőjévé válsz. A programnak köszönhetően számos iskolában tarthattam előadásokat az ország több pontján, amikkel motiváltam a hozzám hasonló érdeklődéssel bíró diákokat. 2015-ben részt vettem egy cserediák programban, így lehetőségem nyílt szerencsét próbálni Dániában, Koppenhágában, a KEA-n. Nagyon tetszett a kultúra, és hogy mindenki boldogan, nyugodtan éli az életét ebben az országban. Továbbá a képzési módszer is igen közel állt hozzám, mivel sokkal jobban fókuszált a gyakorlatra az elmélet helyett. Mindezek miatt úgy döntöttem, hogy a tanulmányaimat itt fejezem be Dániában. Az iskola mellett a helyi diáktanácsadó csapatba is bekerültem. Itt tulajdonképpen a magyar és a dán Microsofttal együtt szerveztük az eseményeket, és mindkét országban segítettük diáktársainkat. Abban az évben a legjobb diáktanácsadónak választottak, melynek köszönhetően egy hetet tölthettem a Microsoft központjában, Redmondban, Amerikában. Nagyon sok új barátot szereztem, akik később meg annyi alkalommal támogattak a céljaim elérésében. Ha szeretnél részt venni ebben a programban, nyugodtan keresd meg engem bármikor. Legtöbbünk számára nem egyszerű eldönteni, hogy mivel szeretne foglalkozni a felnő. Ez velem sem volt másként. Egy alkalommal azon kaptam magam, hogy nem voltam benne biztos, hogy milyen hivatást választok magamnak az informatika területén. Végül leültem és végig gondoltam, hogy mi az, ami érdekel, miben érzem magamat erősnek. Kisgyerekként orvos szerettem volna lenni, és tudtam, hogy jó vagyok matekból. Vagy inkább igazán érdekelt, és hogy jó voltam programozásból. Itt beírtam a keresőbe 3 szót. Egészségügy, matematika és programozás. Az eredmény pedig egy akkoriban újnak számító kifejezés volt, data science, avagy adattudós. Mint minden szakmához, ehhez is különféle tanfolyamokat, képzéseket érdemes kipróbálni. Ahogy meghoztam ezt a nagy döntést, rögtön elolvastam számos cikket és blogot, hogy megértsem, mit is akar pontosan ez a karrier. Szerencsére a mai világban nem kell azért más országba utazni, hogy tanulhass. Számos online tanulási lehetőség áll rendelkezésünkre, mint például az EDX, ahol különböző egyetemek töltik fel tananyagaikat. Így végeztem el én is a méltán híres MIT-n, Massachusetts Institute of Technology, a Data Scientist képzést, szintén online. Mint említettem, mindig is érdekelt az életek megmentése, így diplomamunkának a nepáli földrengések vizsgálatát választottam. Míg a projekten dolgoztam, megértettem, hogy többnyire a halálesetek okozója az összedőlt vagy megrongálódott épületek voltak. Az elérhető adatok és információ alapján a nepáli kormánynak tudtam átnyújtani egy olyan javaslatot, melyben leírtam, mely épületeket kell megerősíteni egy esetleges újabb földrengés előtt, hogy az ne okozzon több halálesetet. Ez a katasztrófa annyira testközelbe került, mely addig csak a tévében volt látható, hogy számos konferencia szervezője érdeklődött iránta, aminek köszönhetően a világ több pontján mutathattam be a vizsgálati eredményeimet. Rájöttem, hogy az életem célja, hogy az elérhető adatok és a mesterséges intelligencia segítségével életeket mentsek, vagy hogy javítsam embertársaim életminőségét. Így tanulmányaim alapján és a lelkesedésemnek köszönhetően kaptam munkát a Lérdál nevű cégnél, melynek célja, hogy az orvosok és ápolók munkáját segítse különböző képzésekkel, melyek magukban foglalnak újraélesztési módszereket, műtéteket és korképfelállítási feladatokat. A cég híres az úgynevezett Anibabáról, amin a világ minden pontján tanítják az újraélesztés technikáját. Ennél a cégnél a feladataim közé tartozik, hogy az elérhető adatok segítségével támogassam azok munkáját, akik a képzéseket tervezik. Ha valamelyik lépésnél például többen is hibáztak, akkor azt a képzés során részletesebben kell elmagyarázni, így jobb eredményeket érhetnek el az orvosok és nővérek. A kórházak és a szervezetek is a mi általunk létrehozott táblázatokat és grafikákat használják, hogy átlássák, hogyan teljesítenek orvosaik, dolgozóik.
Mint minden területen, az egészségügyben is komoly fejlődést tapasztalhatunk a technológia terén. A Lérdán legutóbbi legnagyobb fejlesztése a virtuális és kiterjesztett valóság területén történik. Ebben volt lehetőségem részt venni, mint tanácsadó és fejlesztő. A virtuális valósághoz biztos láttatok már a különböző szemüvegeket, melyek elérhetők a piacon. Gyakorlatilag egy telefon elég a készülékhez, hogy egy teljesen más környezetben találd magad. Számos játék készült egyébként erre a technológiára, de az én fő területem a kiterjesztett valóság volt. Ekkor a valóságodat csak kiegészíti és felhasználja az eszköz. Erre mi a Microsoft HoloLens szemüvegét használtuk, és ezt úgy kell elképzelni, hogy ez az eszköz felhasználja a körülötted lévő bútorokat. Például egy holografikus poharat el tudsz venni az asztalodról, és a falon a tévé mellett megjelennek akár hasonló festmények, mint a Harry Potterben, sőt, lehet akár saját holografikus háziállatod is. Igazán varázslatos élmény. Ez a technológia főleg ipari alkalmazásra hasznosabb, de nagyon jól alkalmazható az oktatásban is. Munkám mellett cikkeket írok, és előadásokat tartok a data science és mesterséges intelligencia területén. A közösségi tevékenységeim és szakmai ismereteim miatt tüntetett ki a Microsoft az MVP címmel. Ez a cím szinte ugyanazt biztosítja, mint a diáktanácsadói tagság, viszont még közelebb kerültem a legújabb Microsoft technológiákhoz, mint például a Reinforcement Learning, vagy a megerősítő tanuláshoz. Ezt a fejlesztést főleg játékok készítésekor használják. Képzeljétek el a Halo nevű játékban a rátok támadó ellenfeleket, melyek gyakorlatilag tőled tanulnak. Megtanulják, hogy te hogyan mozogsz, hogyan támadsz rájuk, és hogy mind kell változtatniuk ahhoz, hogy felülkerekedhessenek. Többszöri próbálkozás után kiismerhetnek téged annyira, hogy a végén akár le is tudjanak győzni. A technológia a jövő. Mindennapi életünk része. Ott van az otthonodban, az irodában, az autókban. Ezt használod gyakorlatilag minden készülékedben. Ha összehasonlítod a nagyszüleidet és magadat, láthatod, hogy mennyivel jobban rábízod magad ezekre a technológiákra. A jövőben sokkal gyorsabb és okosabb szolgáltatásokra számíthatunk magunk körül. Ami ma újdonság vagy hír, az holnap már csak történelem. Hát nem lenne nagyszerű, ha te is részt vehetnél a világot megváltoztató fejlesztésekben? Ha úgy gondolod, részese szeretnél lenni ennek a mindennapi törekvésnek, akkor itt a lehetőség. Keressetek meg bátran Facebookon, a Code with Eve néven, vagy Twitteren Eve Party néven, illetve írhatok nekem e-mailt is az eva.party@hotmail.com címre, illetve olvashattok a kutatásaimról a blogomban, a codewitheve.azurewebsites.net oldalon. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok, nagyon-nagyon sok sikert kívánok nektek a jövőben!